Sziasztok! Itt hajnali 2 órakor indítom a felvételt, annak érdekében, hogy most már gyakorlatilag is bemutassam, hogy miről is szól az asztrológia, illetve hogy hogyan érdemes ugye kezelni magát a képletet. Erre a legjobb példa egyébként a vak szerelem, 2 személyt fejtek minden egyes alkalommal, és meglátjuk, hogy miért is alkotnak egy párt, miért szeretnek egymásba, miért alakul ki a szerelem, miért érzi az egyik fél a másik félnél azt, hogy ugye szerelmessé válik bele, úgyhogy ugye nem is látja őt. Ennek megvan a maga asztrológiai okfejtése, nem véletlen, tehát az érzelmi sérülés, azaz a keiron, amelyet a másik fél feltérképez és megadja számára. A legtöbb ember akkor válik szerelmessé, hogyha az érzelmi szükséglete kielégítésre kerül, ha a másik fél valóban tud kapcsolódni hozzá, ami számára szükséges. Nézzük az első párunkat, most egy igen friss vakszerelmi párosítást raktam össze, mégpedig Alexander Baudot, illetve Chloe-t. Alexander ugye egy IT menedzser, Chloe pedig egy gyógytornász, és akkor nézzük a feltételezett képletüket, mivel hogy egyik esetben sincsen pontos születési adat, így ugye az érzelmi tengely, illetve az összes többi analógia nem behatárolható, viszont az érzelmi sérülés pontosan behatárolható, mivel hogy a keiron ugye egy elég nyújtott pályán mozog, így ugye évre pontosan ugye lehet mondani azt, hogy kinek hol van az érzelmi sérülése, és hol kell ugye az érzelmi szükségletet megadni. De most természetesen a szereplők nem tudják asztrológiailag, hogy hol van a másiknak az érzelmi sérülése, tehát a legtöbb esetben ösztönösen, tudatosan adják meg ezeket a folyamatokat, illetve az érzelmi kifejezésük folyamán tudják ugye megadni a másiknak az érzelmi szükségletet, attól függően, hogy szeretnék-e megadni, vagy nem szeretnék megadni. Amit tudunk, hogy 2024 szeptemberében, illetve októberében történt meg a forgatás, és az évek alapján fel tudunk állítani egy körülbelüli képletet. De most nézzük, hogy mi az, amit látunk a képletben, és mi az, ami visszaköszön ugye a videók tekintetében. És mivel, hogy nem személyiség jellemzés van, hanem itt azt mondom, hogy az érzelmi szükséglet kielégítése adja meg, és ez szintén nem bemagyarázható, objektív információt jelöl, amely ugye analógiásan ott van, és gyönyörűen visszatekinthető a megnyilvánulásokban, a sorozatban lévő folyamatokban, amit az ember ugye ilyenkor lát, és fontos, nem fizikai megjelenés, hanem a genotípusos, tudattalan folyamatok, amelyeket a személy nem is lát, vagy ugye tisztában van vele, hisz mind a két esetben elhangzódnak a folyamatok, főleg André esetében, ugye az érzelmi kibillentség, az érzelmesség folyamata, a másik esetben meg ugye az oroszlán keiron tekintetében ugye a biztonság, illetve hogy önmagát érvényesíteni tudja. De nézzük, hogy mi az, amit látunk. Jó, tehát ez egy feltételezett képlet André esetében. Itt látjuk a rák keiront, illetve a halak felszálló holdcsomópontot, illetve a szűz leszálló holdcsomópontot, ami önmagában is egy igen érzékeny személyi típust alakít ki. Most az, hogy az érzelmi tengelye az hol helyezkedik el, tehát hogy szűz halakban helyezkedik el, ez csupán egy feltételezés, illetve egy érdekes konstrukciót alakít ki, hogyha valaki szembe álló érzelmi tengellyel kapcsolódik össze a másikkal, az
igen szoros tükrözési folyamatot mutat, illetve egy nagyon erős szoros köteléket tud kialakítani, de ez nem 100%-os, ami 100%-os, az a felszálló holdcsomópont, ami a halakban helyezkedik el, illetve a rák keiron, amelyet ugye visszatekinthetünk a viselkedési mintákba, és megláthatjuk az érzelmi indítatást, ami alapján a személy ugye szerelmessé válik, és amely alapján ugye be tudjuk azonosítani azokat a viselkedési mintákat, amelyel az egyik személy megadja a másik személynek ugye az érzelmi szükségletét, és ami miatt úgy érzi, hogy szerelmes. Ez nagyon fontos egyébként, mert a legtöbb pár akkor válik szerelmessé, amikor az érzelmi szükségletét megadja a másiknak, és akkor kezd ugye ellaposodni maga a párkapcsolat, illetve a kapcsolat, hogyha kiderül, hogy az érzelmi szükségletét nem is tudja megadni a másik személy, hanem egy illúziót tartott fent, és ez az illúzió miatt ugye sérül maga az érzelmi szükséglet, és ilyenkor jönnek a tüskék, amikor kiderül az, hogy nem is tudta ugye megadni ezt az érzelmi szükségletet, egy sérülés, egy bántalmazás ért minket, főleg amikor ugye a veszteséget elszenvedi az ember, és akkor ugye szembesül azzal, hogy az, amit úgy gondolta, hogy megkap, az valójában nem is történt meg, ráadásul az érzelmi vágyainak megfelelően, ugye az érzelmi tengelyének megfelelően szerette volna ugye elérni, és úgy gondolja, hogyha meglépte volna ugye ezeket a folyamatokat, akkor meg is tudta volna adni ez az ember számára. És ez valójában egyébként így is van, tehát az érzelmi szükségletek tekintetében ugye megtörténnek az egyezőségek, csak ugye az érzelmi vágytörekvésekben a közös érzelmi együttműködések tekintetében történnek a szétcsúszások, amikor a tudattalan, illetve tudatos tengelyen lévő folyamatokban kiderül, hogy mi volt az illúzió, és mi volt az, amivel valóban rendelkezik a személy, és amit valóban létre tud hozni, és meg tudja adni a másik embernek ugye az érzelmi szükségletet tekintetében. De most, hogyha megnézzük itt a két ember tekintetében, tehát Alexander Baud, illetve Chloe tekintetében, felállítottam mind a két esetben ugye egy képletet, itt ugye feltételezhetően, illetve elég egyértelműen látszódik, hogy egy rák keironnal rendelkezik André, illetve felszálló, leszálló tekintetében egy halak szűz analógiával. Ez éves szinten nem változik, tehát hogy ezeket fixáltan, objektíven ki lehet jelenteni, hogy ezek a valóságos adatok. Most nézzük meg ugye Chloe esetében, hogy az ő születési képlete tekintetében, hogyha viszonyítjuk ugye a viselkedési mintáját, amit látunk ugye a videóban, ahhoz mérten ugye milyen radix ábrát tudunk felállítani, illetve mik azok a tapasztalható folyamatok, amelyek az ő esetében ugye láthatóak. Jó, tehát nézzük meg Chloe esetében ugye az érzelmi szükségletet, illetve a körülbelüli kivezetési fázisokat, amik ugye láthatóak, és illetve amik ugye tapasztalhatóak ebben a tekintetben. Tehát azt látjuk, hogy feltételezhetően egyébként egy halak szűz analógiával rendelkező érzelmi tengelye van, ettől ugye olyan érzelmes, és az érzelmeit ettől ilyen erőteljesen fejezi ki, hiszen maga a felszálló-leszálló holdcsomópontja nyilas ikrek analógiába esik, ugye, hogyha végigmegyünk az egész éven, akkor ugye ezekben az analógiákban fogjuk megtapasztalni az ő viselkedési mintáját, illetve egy oroszlán keironnal fogunk találkozni, amelyben egyértelműen az önérvényesítési folyamataiban történnek a sérülések, amelyben ugye a játszmák, illetve a sérülések kialakulnak, illetve az érzelmi szükségletének megadása is ugye ebben tud kiteljesedni. És kapott mellé ugye nagy valószínűséggel egy nagyon erőteljes halak szűz érzelmi tengelyt, amelyen ugye ezeket a folyamatokat fogja tudni ugye erőteljesen mutatni, illetve ami elhangzik egyébként a sorozatban, hogy nagyon mély érzelmi folyamatai vannak. Ez most nem tudom, hogy véletlen, de egy Plutó-Merkur Skorpióban való együttállást mutat itt most a radix, ez csak egy feltételezés. A lényege az, hogy ami valóban fixált, és amit látunk egyébként a viselkedési mintákból, és amit fel tudunk állítani valóban objektív,
kollektíven, azt látjuk, hogy egy oroszlán keironnal rendelkezik Chloe, illetve ugye nagy valószínűsíthetőséggel, ugye egy halak-szűz analógia érzelmi tengellyel rendelkezik, ami egyértelműen kimondható, az itt szintén ugye a Chiron analógia, illetve a felszálló-leszálló holdcsomópont, amelyben ugye a nyilas ikrek analógia érvényesül, és amelyben ugye sok információt magára tud venni a személy, amikor a másik azt mondja, hogy például szeretne utazni, illetve jövőorientációs folyamataiban részt venni, de a lényegeit mindig az, hogy együttesen a másik érzelmi szükségletét meg tudják-e adni, ugye az adott viselkedési mintákban valóban létre tudja-e hozni a másik személy ezt az érzelmi állapotot. Itt egyébként, mint mondtam, feltételezhetően ugye egy ellentétes tengely van, ami szoros kapcsolatot alakít ki, és amely létrehozza ezt az állapotot, hogy valóban egymásba szeretnek, és fizikálisan is az érzelmi folyamataikban meg tudják élni ugye ezeket az állapotokat, és amikor jönnek ugye a életbeli problémák, jönnek ugye az aktuális helyzetek, akkor abban ugye harmonikusan érzelmi szükségletük tekintetében egy közös érzelmi célt tudnak létrehozni, amely által ugye a közös vágytörekvéseik ugye egyensúlyozódni tudnak, és ezáltal fognak tudni ugye hosszú távon egy kapcsolatot kialakítani. Itt ugye azért fontos az is, hogy az érzelmi tudatos, tudattalan folyamataikban ugye mit élnek meg. Ugye az egyik oldalt van egy feltételezhetően szűz tudattalan réteg, a másikban meg ugye egy feltételezhetően halak tudattalan réteg. Az egyik ugye a sorsszerű folyamatokra bízza magát, a másik pedig mindent megtervez, létrehoz, és ők egyensúlyozva tudják ezeket a folyamatokat megélni. Persze vannak negatív, rossz viselkedési minták, amelyek ilyenkor fel is tűnnek ugye a sorozatban, ez többször ugye el is hangzott, és itt ugye az érzelmi vágytörekvésekre kell ugye fókuszálni, tehát míg az egyik Chloe a halak Lilittel ugye beleugrik egy fejesbe, és tudja jól azt, hogyha mindent precízen létrehozott, akkor megteremti azt az állapotot, amelyben ő jól fogja érezni magát, illetve sorsszerűen ezeket az érzelmi folyamatokat meg tudja élni. Addig ugye a másik esetben a másik személy tudja azt, hogy folyamatok jönnek, mindig vannak helyzetek, amelyben ő meg tudja élni önmagát, viszont fontos az, hogy precízen abba a helyzetbe álljon bele, vagy menjen bele, amely egyértelműen ő neki fogja ugye az érzelmi szükségletét kielégíteni, illetve azokat a folyamatokat tudja megélni benne, amelyre valóban vágyik, és amelyet létre akar hozni az életében, fizikailag meg akar tapasztalni. Tehát itt a halak-szűz analógia, ami nagyon erőteljesen megmutatkozik a pár esetében, itt keveredik egy picikét ugye a fizikális érzelmi kivezetés, illetve a belső tudattalan réteg érzelmi folyamatai, de minden esetre látható az, hogy a halak és a szűz analógia közötti megnyilvánulások azok, amelyek végigkövethetőek ugye ennek a párnak a viselkedési mintájában, illetve ami megfigyelhető és ami egyértelműen kimondható az érzelmi szükségletük megadása. Nézzük meg, illetve hallgassuk meg, hogy mi az, amit tapasztalunk, illetve te is nézd meg ezeket a folyamatokat, hogy fókuszáltan, fixáltan látod el ezeket a folyamatokat, illetve te is tapasztalod ezt. Természetesen végigmegyünk több személy esetében, tehát ez nem olyan, hogy most ráhúzzuk, ugye projektíven az analógiákat, és rámagyarázzuk ugye ezeket a folyamatokat, mert hogy nagyon sokszor ugye ezzel tapasztalunk, vagy ezeket tapasztaljuk, hogy a személy projektíven, ugye fókuszáltan torzítja ugye a valóságérzetet, de itt valójában nem erről van szó, hanem valóban az érzelmi szükségletekre
fókuszáltan, objektíven vizsgáljuk ezt a helyzetet, és meglátjuk azt, hogy a személy valóban mutatja azokat az érzelmi szükségleteket, amelyeket a másik ki tud egyenlíteni, és valóban ki tud-e alakulni a szerelem, valóban vak-e a szerelem, és valóban létre tudnak-e jönni ezek a folyamatok, vagy pedig egy megjátszott folyamat, amelyben ugye látszatot tartanak fent a szereplők, stb. Stb. Egyébként még amit érdemes meglátni, hogy a tranzit Lilith esetében ugye a vágytörekvések tekintetében ugye mindig ilyenkor beazonosítjuk, hogy az egyik személynek mi az érzelmi szükséglete, amelyet ugye létre akar hozni, illetve mik azok a folyamatok, amelyek ugye ebben működnek. Ilyenkor ugye mindenféleképpen egy tranzit állapotot állítunk fel, és ebben a tranzit állapotban vizsgáljuk ugye ezeket a folyamatokat. Ami látható és elmondható, hogy az aktuális dinamikai idő pillanatban ugye a mérleg-kos analógiában voltak ugye az érzelmi vágytörekvések, tehát szerencsére a sorozat egy nagyon erőteljes olyan fázisban zajlott le, amikor valóban az embereknek az volt az érzelmi vágytörekvésük, hogy érzelmi szükségletükben egy társat találjanak, egy olyan embert, akivel meg tudják élni ezeket a folyamatokat, vagy akivel ugye a cselekvéseik által ugye létre tudják hozni közösen az érzelmi szükségletük létrehozását. Szerencsére ez a franciaországi epizód, vagy turnus, vagy valóságshow egyértelműen tisztán fogja mutatni azokat a folyamatokat, amikor az emberek valóban társat keresnek, és az érzelmi folyamataikban valóban a társkeresés lényegi folyamatait fogjuk megtapasztalni, amikor az érzelmi szükségleteiket egymásnak ki akarják elégíteni, és valóban egy társkapcsolatban akarnak megélni. Hát ez... Egyre közelebb kerülünk egymáshoz. Olyan vagy számomra, mint az éltető napsugár. Hűha. Olyan erős ez az érzés, hogy szinte fáj a szívem. Furcsa. Gyönyörű, amit mondasz. Még soha nem éreztem ilyet. Te vagy az én egyértelmű választásom. Minket egymásnak teremtettek. Igen. Annak a társnak látlak, akit mindig is kerestem. Szeretném, ha az életem része lennél. Tudom, hogy érzékeny vagyok, de nem hittem, hogy bárki is képes ilyen érzéseket ébreszteni bennem. Órákon át beszélgettünk. Mélyen megismertük egymást. Szerelmet érzek iránta. Fel kell olvasnom valamit. Rendben. Szóval... Nagy levegő. Nagy levegő. 1, 2, 3. Chloe, az egyértelmű választásom. Rendkívüli nő vagy. Ezt számtalanszor el fogom ismételni, és emlékeztetni foglak rá. A szívem, a testem reagál az egész lényedre. A hangodra, a kuncogásodra, minden érzésedre. Te vagy az egyetlen ember, aki megérinti a lényem minden elemét. 1000 színnel töltöd meg a világomat, nem csak rózsaszínnel. Szeretnék veled közös jövőt, családot, együtt sétálni, futni, táncolni, nevetni, miközben élvezzük az egyszerű szépséget és a végtelen felfedezéseket. Te vagy az, akit akarok. Te vagy az, akivel útra akarok kelni. Chloe, lennél a társam, a partnerem, a feleségem életünk végéig. Hát persze. Tényleg? Egek. Olyan boldog vagyok. Felállok. Boldog vagyok. Igent mondok. 1000-szer is igen. Én is 1000-szer igent mondok. 1 milliárdszor, milliószor. Már számolni sem tudok. Alig várom, hogy lássalak. Én is. Ez gyönyörű volt. Még soha senki nem mondott nekem ilyet. Soha nem hittem volna, hogy megismerhetek valakit, aki olyan, mint te. Én sem. Mindig is erre vágytam, de nem hittem, hogy lehetséges. Alig várom, hogy a karomban tartsalak. Én is. Csak ezt akarom. Teljesen kész vagyok. A fellegekben járok. Hűha.
Úgy érzem, mintha szédülnék, de nem biztos. Alig várom, hogy találkozzunk. Hogy megcsókoljuk egymást. Legalábbis remélem, hogy így lesz. Jó, tehát ennyi lett volna így hirtelen ez a folyamat, amelyre szerettem volna rávilágítani. Következő alkalommal szintén fogok érkezni, szintén a Franciaországbeli következő párossal, aki következő alkalommal egy olyan párossal fogok jönni, akik nem keltek egyben, Thomas Belmont és Kim Musano tekintetében. Megnézzük, hogy az ő esetükben az érzelmi vágytörekvések megadása, illetve az érzelmi szükségletek kielégítése, illetve a kölcsönös érzelmi folyamatok nem létrejötte, valójában miért is alakulhatott ki, ők miért nem tudtak ugye egy párt kialakítani abban az időpillanatban, amikor ugye egy mérleg Lilith és egy Kos Éva tekintetében abszolút mindenkinek a vágytörekvésében az volt, hogy párt találjon, társas kapcsolatot hozzon létre. Mik azok a folyamatok, amelyek viszont megakadályozzák azt, hogy két partneri kapcsolat ugye kialakuljon, mik azok a látszatok, illetve a valós cselekvések, amelyek megmutatják tudattalanul az ember számára, hogy nincsen összeférhetőség, hogy az érzelmi szükségleteiket nem tudják megadni, vagy látszatot tartottak-e fent, vagy megnézzük azt, hogy érzelmi szükségletük tekintetében valóban képesek-e voltak azokat az érzelmi folyamatokat megmutatni, amelyet ők szeretnének ugye egy párkapcsolatban. Egyébként ez nagy titka ugye a párkapcsolatoknak, hogyha az érzelmi szükségletét az ember nem tudja nyíltan, őszintén és megfelelően felhozni, illetve nem tudja megmutatni, akkor a másik ember nem is tudja kielégíteni ezt az érzelmi szükségletet, ezért nem is fog tudni ugye egy stabil érzelmi kapcsolat kialakulni. Tehát igen, nagyon fontos érzelmi szükséglet kielégítés, ha a felek ezt nem tudják megadni a másiknak, akkor sajnos ott nagyon hamar tönkre mennek ugye a kapcsolatok. Viszont, hogyha stabilan megadjuk a másiknak az érzelmi szükségletét, hogyha azt megfelelően közvetítjük, akkor egy szoros érzelmi köteléket tud kialakítani az ember, és egy szoros érzelmi kötelékben létrejövő párkapcsolatban tud élni. Jó, ez az, amit szerettem volna mondani, most így hirtelen hajnali 2-kor. Muszáj tartalmat gyártani, illetve gyakorlatban bemutatni ezeket a folyamatokat, hogy lássátok ti is, hogy hogyan tudjátok ezt alkalmazni, illetve mik azok a folyamatok, amelyben meg tudjátok figyelni azt, hogy a viselkedési mintáitokban, hogyha követtek bizonyos folyamatokat, illetve fejlesztitek magatokat, jobban meg tudjátok ugye találni az érzelmi szükségleteteket, akkor könnyebben és sokkal érzelmileg biztonságosabban fogtok tudni társkapcsolatokat, illetve már meglévő kapcsolatokat a helyére pakolni, vagy megerősíteni, vagy ugye a helyére hozni annak függvényében, hogy megfelelően irányítsátok ezeket a folyamatokat, viszont vannak helyzetek, amikor nem lehet irányítani, amikor a másik fél már akkora érzelmi sérülést kapott, hogy nem is lehet ugye kielégíteni az érzelmi szükségletét, tehát valóban már egy olyan érzelmi folyamatra van szüksége, amikor ugye gyógyul az érzelmi állapota, és újra el tudja hinni, illetve újra bízni tud a másikban, annak érdekében, hogy valóban megkapja ezeket az érzelmi szükségleteket. Nem éppen megszokott példa, hiszen az emberek nem tudatosan kezelik az érzelmi szükségleteiket, és sokszor nincsenek is tisztában ezekkel a szükségletekkel. Azokhoz egyébként nagyon súlyos és nagy érzelmi csalódásoknak és érzelmi sérüléseknek kell ugye bekövetkeznie ahhoz, hogy az ember valóban észrevegye az érzelmi vágytörekvését, illetve az érzelmi sérülés, az érzelmi szükségletének ugye a megkapását, mert amikor valaki egy hatalmas veszteséget él meg, akkor tapasztalja meg, hogy valójában mire is van szüksége, és ezt már akkor utána tudatosan fogja keresni a partnerben, és tudatosan fogja kérni ugye a másik féltől, annak ellenére is, hogy ugyan még vannak önszabotáló viselkedési minták, de ilyenkor már ugye megfelelően lehet csiszolódni. És ebben a periódusban egyébként egyértelműen láttuk Alexander és Chloe esetében ezeket az érzelmi szükséglet
kivezetéseket, illetve a valódi érzelmi szükségletek kifejezését, amelyet a másik fél meg is tudott adni az ő viselkedési mintája által. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal.